Mondd csak, Percy. Ki az a tanár, aki Mógussal beszélget? Piton professzor, a mardekárosok házvezetője. Ő mit tanít? Bájitaltant. De mindenki tudja, hogy csak kényszerből. Mógus tantárgyára fáj a foga. Eljött a perc, mikor megtudjátok, ki az új sötét varázslatok kivédése tanárotok. Én, Gilderoy Lockhart. Szeretnék néhány szót szólni, még mielőtt az incsiklandozó lakoma megrészegít minket. Először is köszöntöm R.J. Lupin professzort, aki volt kedves elvállalni a sötét varázslatok kivédése tárgy oktatását. Sok sikert, tanár! Alastor Mordon. Ex Auror. Hivatali fekete bárány és sötét varázslatok kivédése tanár. Azért tanítok, mert Dumbledore megkért rá. Ennyi, kész, passz, vége. Van kérdés? Dumbledore megkért rá. Hasonló örömmel mutatom be az új sötét varázslatok kivédése tanárt, Dolores Umbridge professzor. A legszebb estét kívánom nektek. Először is hadd mutassam be a Roxford régi új tanárát, Horácius Lumslukkot. Lumsluk professzor természetesen a hozzá legközelebb álló tantárgyat veszi át, a Bájitaltant. A sötét varázslatok kivédése órákat az idén gondnokunk Fritz úr tartja. Avada Kedavra!